Hét nap. A világ végén is túl három lépéssel, de az is lehet, hogy négyel, volt egy rét. Ezen a réten toronymagas fűszálak nőttek, olyan sejmes, puha fűszálak, hogy nem csoda, ha a nap is ide tért éjszakai nyugovóra, s itt aludtak nappal a hold és a csillagok. Itt lakott a hét világ lusta is. Vasárnap, hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek, szombat. Itt hevertek a torony magas fűben, s még csak játszadozni se akartak a vidám csillagokkal, hiába hívták őket. Ezért aztán az egyik este a nap magával hívta a régi barátját, a szelet. Elmondta neki, hogy milyen hét világlustája koptatja itt a füvet. Ő már nem tud mit csinálni velük? Talán a szél kitalál valami okosat? Előbb alszom egyet, felelte a szél. Mert 9 hegyen, 66 erdőn és 99 folyón repültem ma keresztül, s bizony elfáradtam egy kicsit. Ezzel aztán betakaródzott a toronymagas fűbe, és elaludt. Hajnalban a szél már talpon volt. Egyenest a hét lusta felé tartott, s akkorát fújt az egyikre, hétfőre, hogy az menten repülni kezdett. Repült, repült, meg sem tudott állni másnap hajnalig. Akkor aztán holtra fáradtam, visszarepült a rétre. Nosza, rögtön körülfogták testvérei, és kérdezgették, hol, merre járt, hol mit látott. Nem is győzték hallgatni, annyit beszélt hétfő. Hely, ezt se hittem volna, kedves testvéreim, mi minden látnivaló van a nagyvilágban. Tengerek, erdők, hegyek, városok, falvak. S mennyi ember? Több, mint ahány fűszál van ezen a réten. Hát ezt már én is látni akarom, kiáltotta Kedd, s azonnal nekiindult a világnak. Alig várták a testvérei, hogy újból hajnal legyen, s visszajöjjön. Mire aztán visszaérkezett, ő is olyan csodálatos dolgokról mesélt, hogy most már szerda is rászánta magát az útra. Már éppen indulni akart, mikor Kedd utána kiáltott. Vigyel valamit az embereknek, mert folyton így sóhajtoztak felém. Megint egy nap, és nem hozott semmit. Törte a fejét a szerda, hogy mit vigyen az embereknek, de nem sokára elhatározta, hogy visz nekik egy jó, kiadós esőt. Telerakta a batyuját kövér felhőkkel, s olyan eső szakadt másnap a földekre és a kertekre, hogy az emberek nem győztek hálálkodni, mert bizony már nagyon nagy szükség volt az esőre. Boldog is volt szerda, s hazajövet el is hencegte testvéreinek, hogy minden ember őt dicsérte. Csütörtök se hagyta magát. Ha ennyire szeretik az emberek az esőt, hát majd ő is visz nekik, de kétszer annyit, mint öccse, szerda. Na hiszen lógott is az orra, amikor másnap hajnalban visszatért? Elpanaszolta, hogy minden ember szítőd, hogy brrr, de csúf csütörtök. Már megint esik az eső. Hát akkor én napsugarat viszek, határozta el péntek, s nem is bánta meg, mert országszerte így beszéltek az emberek. De szép napsugaras idő van ma. Aztán szombat, majd vasárnap következett. S azóta is, mióta világ a világ, mindig szép sorjában útra kelnek a napok. Utána pedig kipihenik magukat a toronymagas, sejjen puha fűben.